Jöttünk egy olyan videóba, és már ki is láttátok, egy blokkon fogunk élni. Yes! Már nagyon régóta vártam. Az a lényeg, hogy a tesómmal csináltunk az ő talóján. Ott jöttünk, meg az én talómacskára nem akartunk már videót csinálni, úgyhogy most egyedül vagyok itt. Ez van. Itt most kiszedem. Tesóm is még belé pont 2 is van. Sziasztok! Úgyhogy ez lesz. Megvan a map? Igen. Megvan. Sziasztok, én is itt vagyok. Igen. A másik, nem tudom, nagyon lehaladtam. Ó, csesztük. Igen. Ó. Már nagyon Mert csináltam teljes rendszón izét, hogy már tudjunk vizélni, és tudod, hogy már chest egyből már kiszedje magát, meg a dolgokat elszedje őket. Tudod, miután kiszedjük. Igen. Tudod, hogy Nem, abba a világot tudod találni. ja. Abban már teljesen megcsináltuk ezt az időt. Ott a két blokkot, az már lesz nagy. Ó, jöhet meg. Jöttek a világba. Büdös. Hát igen, most már az van, hogy már jönnek állatok is. Még jobban érteni. Hát a másik világban nem 2 órát játszottunk, hanem 2-kor. 2-ig. Arról 32. Nagyon jó. Nincs az? 2 órás. Ó! És? A másik nem rágunk. Várjatok. Jó, itt vagyok. Jó, franc. 1 perc. Na, itt vagyok. Na, már fa is jön, srácok. Köszönöm, rendszerezők, én megcsináltam azt is már, hogy automatikusan üssek ki. Ott nagyon könnyű már fejlődni, nem Zalám? Meg automatikusan szedje fel. Ha a videóra összegyűlik a... mi a neve? Fú! Ha a videóra összegyűlik 8, 8 like? Nem azt akkor, tudom. Akkor viszont kirakom azt, hogy hogyan kell ezeket csinálni, hogy ez megtudom. Oda. Tessék. És mindig is tényleg, hogy olyan csata, hogy... De ott nem olyan, mint abban a világban, hogy magától is jönnek, mert... És meg az is, de... Ó, mennyiség. Jaj! Jó? Próbáljuk még lecsapni. Nem is, hogy megszerzett dobni. Majd utána később nem szerzettünk. Nem, egyáltalán nem fog felidobni. Valamikor. Miért kívánni? Már azért, hogy mindjárt is jön meg. Srácok, most hosszabb lesz a videó, mert
Ezt nagyon szeretjük, hogy nagyon sokszor ezt. Majd dobodra fogod. De viszont most teszem velük a fejemre. Most ő is De elmondom, egy füves blogból fogunk megjelenni, figyeld? Azt is terjedt. Igen. Ez az ebből? Már terjedni is fog. De egy kicsit szedte, hogy nem azt akarom csak csinálni. Inkább nem földdel fogom építeni. Mivel az majd kell, később is kell is. Később már nem fogom olyan érted? Így jó, például. Úgyhogy nem földbe építünk most már. Basszus is nem. Ez a világban is lehet, hogy jó. Milyen háttértelőként? Ja, igen. Köszönöm, hogy ez a sok más. Jó. Na. Nyilván is. Nyilvánból építettünk a Nem, tudom. De ekkora elég lesz. Majd kő. Nem tudom. Nekem már van. Húzásom már. Eddig már nem szóltak. 7 percnél tartunk már. Úristen. Hogy észre veszem. Nem van. Nem tisztázoltak. De már kaptunk kettőt. De akkor nem volt elég. Ó, még egy kis lesz. Mennyi kenyér? Jó, motor. Kenyér volt. Aha, tessék. Köszönöm. Te tartani. Csak. Köszönöm. Hát az a bárány, látod, hogy áll? Nem. Hát figyeld, Hol? mindjárt lees. Ja. Látod? Két videóban elkezdem csinálni. Mert azért annyit mondok, hogy ez a allóra valami. Mint abban a világban, hogy nem videót csinálok, hanem sem.
csináljuk egyből, hogy idefent rakunk abba egy kis ladán mindent, ami elfér. És utána már csak lehet normálisan összeállítani, meg lesz ez az egy. Akkor utána már mindent rakunk. Tudod, itt ne kell megint előrekazni tőle, hogy összeizolálni. Majd átférni. De majd lesz ezzel valami gyakit fogunk megkapni. Már csak átférni, de majd lesz valami gyakit fogunk kapni. Bazd meg. Köszönöm. Nagyon. Egy kikuszkót. Nem, inkább bepakkolni. Nagyon sokszor. Ezek most hasznosak lesznek, nem? Érted? Ez így most hasznos. Lesz egy. Nincs földőzni. Nem? Itt vagyunk. Most közben srácok, hogy csak minden blokkot lerakok, majd utána meg kiszépíteni. Most sem az elmúlt nem lesz. Tudod, amit az először gyorsul meg. Ja, igen, mondjuk. Ezt csinálni. Mármint kiüthetsz. Azt mondom, hogy szedd ki, akkor majd szedd ki a vizet. Ami még nem kell így összerakni, ez majd lesznek a drágán. Még ilyenkor inkább nem. Ilyenkor is megérjeltem megcsinálni. Igen. Kiszedheted a izét, a vizet. Kell? Nem. Rakni meg legolvant. Köszi. Nem megy hozzá kell valamit. Jó. Ez mi volt? Hallottam, mintha valaki fingott volna. Kisz, mi volt? Ez egy jubilát. Na, egyébként meg 15 percen járunk lassan. Nem baj, nem állunk le. Kövő még ebben a videóban nem fogom szerintem megcsinálni ezt a bázist, a kövő videóban. Amúgy a másik világban kisebb a bázisatlan alul. De jobban fog kinézni a másik videóban, amelyiket még nem mutatunk meg. Abban sokkal menőbben fog kinézni, abban sokkal menőbben néz ki, most elmondom. Másikban... Na jobb.
Én még ebbe a tölgybe kéne. Hozzá fel tölgyet. Hozhatsz. Ide dobsz a cuccokat, amiket tudok építeni. Most mindegy miért dobsz, csak legyen építőanyag. Köszikém! Megint valamit hallottam. De ez nem hülyeség, srácok van. Megint! Jó, köszi. De ez mi Zalán? Te is hallod? Ez mi? Di. Ez mi? Mindegy. Nem tudom. Mi volt? Jó Kitty. Nem tudom. Nem tudom, hogy a szomszédról hallottam. Nem tudom. Hol van a szomszédról? Na meg menjünk fel. Kérdezek meg. Nem is kell, nem kell. Menjünk fel, telefonra, lehet kérdezek. Ja, nincs nem. Arról tudom. Arról nem tudom. Akkor csinálsz fel vissza? Csinálsz fel vissza? Bazd meg. Tudom tovább. Addig amúgy kéne felvenni. Tudunk is zöldek. Nem csak ütögetem. És utána majd a könyvi dolgom majd igen. Majd várom a bakot, hogy meg tudjam csinálni. Jó, nem igazából a videóban azért most akarok esni, hogy gyorsan elérjük a izét. Igen. Ó, a víz is nálad volt. Ez nem is ez. Mikor voltál?
is egy új videót, egy ilyet. De azt vagy már csináljuk meg, vagy nem tudom. Ez mi jó? Igen, amikor valamiért ide teleportálódik, de nem én csinálom meg. Nem is vágtam ki. Ez eléggé jó. Oh. Hiszik? Nem. Tudod, mikor fognak majd dögölni? Mi? Tudod, mikor fognak majd dögölni? Majd leesnek. Ó. Na? Most nagyon sok földön van már megint. Segítsetek szerintem semmit se csinálni. Ezzel minden megfizettem, és semmi. Az ilyenek, igen, későbbre igaz. Meg ez az... Ó, látom. Na, hát nem megkaptam. De még megosztáltség az egyszer szeretném. Új szalám! Megvan! Srácok, lányok, itt van újra! Itt van új! Yes, yes, yes! Yes! Hát az viccetek. Most már szerintem... 25 perc vissza mindenképpen. Tudtam. Azt úgy kell tudni már kézzel is. Jó, úgy sincsék velünk. Viszont, srácok, mondjuk én most csinálnak valamit. Aztán please csinálsz izéket, hogy addig csinálok valamit, addig csinálok csákokat. Nem, még tudod mindent. Igen. Annyi a tölgyet nem mindig használja? Tessék? Tölgyet nem mindig használja? Mit? Tölgy. Inkább mindegy. Ezt gyorsan mondtam, hát -2-ös pedig az nagyon fontosan. Tessék. Ja, köszi, hogy csináltam. Mit nem kaptál? Nem kaptam. Ja, hát igen, csináltam minden. Köszike. Most így csinálom, talán ugye. És úgy is van 10 másodperc. 20. 15. Ne, ezt beszéltem! Ne, el is veszed minden. Ne! Ott is az... Ott is van földzen, de úgy szed fel, hogy nem lehessen. Gyorsan miatt. Bakker, na jó. Na jó, Zola, ezt még videón kívül el kell rendezni. Annyit csinálunk videón kívül. Gyere ide, már most kezdjük el. Elrendezni a cseszeket.
kell nézni, mennyi minden van itt. Itt van még egy stackföld, 2 stackföld, agyag is, figyelj, nem mutatom mindent. Nem minden szerintem. De ami nagyon fontos, azok megvannak. Ott van nálam minden. De én ezt nem tudom, hogy eddig azt befejezem gyorsan. Egyszer megcsinálni. Adjak egy valamennyi földet egyszer. Mennyi? Nem tudom, csak egy gyorsan, mert már egy perc van végig. Köszi. Ide a legalsó cseppbe rakom a fákat, jó? Semmi nem csinálunk, srácok, lányok videón kívül, csak annyit csinálunk, hogy ezt... El kell rendelni. Ezt tökéletes. Ezt mindenki. Fel meg a bőrön. Szívesen betemet és végig. De nincsenek tényleg, ennyi, többet nem. Melyik a blokk? Ebből vannak a blokkok. De az ugyanaz. Belerakhatod a blokkokba. Basszus. Nézd. Tudom, hogy véletlen volt. Fenn legyen a természet dolgai. Jó, én le is pakolom. Pont abban volt tele. Meglünk. Gyere, van fel, létszik. Ó, köszönöm. Szívesen. Na, srácok, anyagok, ennek a videónak szerintem vége van. Várjál. Nézzük, srácok, anyagok, csak egyet vettem, hogy azt kiszedtem ezeket a földeket. De jó, hogy levetted. Tényleg, hogy ledobtuk. Azt ne is ki itt azt a táblát. Jó, az Na, viszont ennek a videónak vége van, srácok, lányok, igen. Úgyhogy szerintem ennek a videónak vége van. Nagyon jó volt, holnap is a másik rész. Most ki is lépünk is. No, sziasztok! Szikamána! Szikamána! Na, sziasztok!